Így, bugi, ciccia, babája, itt van a mamája, ciccia. Na, ugye, ciccia, babája, itt van a bugika, igen, aranycsillaga. De úgy lóg a fejecskét. Blanka, adhatod Bogit? Itt felült Bogi. Ne, úgy nem jó dolog. Ciccia, Bogika, arany kicsi galambja, kicsi tündér cicája, olyan kicsi, no Istenem, ugyanúgy aranyos. Te nem álmos, kicsit ne piszkál az úrod szívem, szerintem viszkethetnek. Hát te mit csinálsz? Nincs ott semmi mégis. Ne nyújt hátra, Blanka. Hozzá neki kis pár. Szépen! Hozzá. Igen. Hozz neked párnát! Mondjad, várj egy picit! Mindjárt hozzá. Maradj ott! Hozzá. Igen, gyere. Már hozzá. Így, mi Bogika? Jaj, de jó, jaj, látod. Na jó, nem akar. Már nem akarja, nem akarja. Nem, látod, mostan mennie. Nem akar mostan oda menni.